utána ugi-bugi, utána forgás, kapcsolj egyet, hajtás. Talán még a műsort adó gyermekek szülei sem éltek akkor, amikor 1975. novemberében megnyitott a kapuit a Krúdy Gyula utcai bölcsőde. Az intézményt a szükség hívta életre, hiszen a 70-es, 80-as években a demográfiai csúcs miatt sok gyerek született, akik napközbeni ellátásáról gondoskodni kellett. Az induláskor 80 apróságnak biztosítottak helyet a gondozók, akik munkájukat olyan magas színvonalon végezték, hogy a megye több településéről rendszeresen érkeztek bölcsődei dolgozók, hogy szakmai tapasztalatokat és gyakorlatot szerezzenek a nyíregyházi intézményben, ahol számos továbbképzést is tartottak. Ez a kiváló szakmai munka a mai napig jellemző a Babaház bölcsődében. Nagyon fontosnak tartjuk a nagy mozgásfejlesztést. Kedvező időjárás esetén visszük a gyerekek minden nap a gyermekudvarra, ahová nagyon sok új modern kültéri gyermekjáték került beépítésre. Amennyiben az időjárás kedvezőten, akkor az intézményünk tornaszobájában biztosítjuk számukra a nagy mozgásfejlesztést. Kisgyermeknevelőink magas színvonalon művelik az énekzenei nevelést, és fontosnak tartjuk, hogy az egészséges életmódra neveljük a gyermekeket. Nyíregyháza önkormányzata kiemelt figyelmet fordít a városban élő gyerekekre. Éppen ezért a bölcsődéket fenntartó Nyíregyházi Gyermekjóléti Központ intézményeire ebben az évben saját forrásból 70 millió forintot fordítottak. Nyíregyháza azon kevés városok közé tartozik, ahol nő a népesség. Két legutóbbi népszámlálás között 0,8%-kal gyarapodtunk, minden évben több gyermek születik, ez ennek az oka. Másrészt szeretnénk a gyerekeken keresztül a családokat és az intézményben dolgozókat is segíteni. 2012-től lett volna lehetőség, nem vezettük be a gyermekgondozási díjat, ez a város szinten évi 20 millió forint körül összeget jelent. Nagyon sok intézményt felújítottunk pályázatokból, de az idén az önkormányzat saját erejéből csak a bölcsődékre felújításra 60 millió forintot fordított, de említetném azt, hogy 30 millióból játszótereket építettünk, és igyekszünk minden módon, már nem csak a felújításokkal, játékok beszerzésével is például segíteni azt a nagyon színvonalas munkát, amit a bölcsődékben végeznek. 2015-ben a bölcsődékre 60 millió forintot költött az önkormányzat. A Nyíregyházi Gyermekjóléti Központ szervezeti keretében tartozik 14 intézmény, a 14 intézményből 12 intézmény újult fel az idei programban, a 12 intézmény 9 bölcsődéje 60 millióból, a fennmaradó összeg pedig a többi intézményünk felújítására fordítódott. Az idén 40 éves Babaház bölcsődében tavaly kicserélték a nyílászárókat, korszerűsítették a fűtési rendszert és szigetelték a tetőt, valamint a homlokzatot. 2015-ben festettek a belső helyiségekben, felújították a kerítést, kiépítették a cirkulációs rendszert, valamint modernebbé váltak a felnőttek szociális szobái is. Idén nyáron a Krúdy Gyula utcai bölcsőde is részese volt annak az udvari mobiljáték fejlesztésnek, amelynek során több mint 8 millió forint értékben 9 bölcsőde, 54 gondozási egysége, összesen 123 darab fejlesztő játékot kapott.